Üdvözlök mindenkit nagy szeretettel! A következő 20 percben izgalmas beszélgetést hallhattok az HR Best Future Proof Organization díjazottjaival, melynek során megtudhatjuk, hogy ők és cégeik mivel érdemelték ki ezt a díjat. És hát, hogy mi is ez a díj? Ezt az HR Best Future Proof Organization díjat a Microsoft Magyarország hozta létre, és olyan cégeket és szervezeteket szerettünk volna ezzel díjazni, és már évek óta díjazunk is, akik korunk HR vállalati kihívásait a digitalizáció eszközeit beépítve oldják meg. Olyan cégek ezek, akik prioritásként kezelik a mobilitást, az agilis munkavégzést, virtuális kollaboráció mellett fenntartható új folyamatokat vezetnek be, és erőteljesen építenek az adatalapú döntéshozatalra a mindennapjaikban, így aztán az adatvezérelt munkavégzésre, ami korunkat egyébként is jellemzi. A beszélgetésben meghívtam két beszélgető partneremet a két nyertes cég képviseletében, és szeretném is őket meginvitálni. Hinterstein Anikót, a Magyar Telekom Talent Experience Center of Excellence vezetőjét, szerintem ezt ő majd elmondja nekünk, hogy pontosan mit is jelent a titulus, illetve Novák Zsófiát, az Itron Labs HR Business partnerét. Sziasztok, üdvözöllek benneteket, és hát magamat is legutolsó sorban bemutatnám. Szabó Péter vagyok, a Microsoft Magyarország partnerhálózat fejlesztési igazgatója, és egyben nagy digitális munkahely rajongó, ugye Modern Workplace az egyik kulcs terület, amiért tényleg őszintén rajongok. Sziasztok, hölgyek! Ha gondoljátok, esetleg egy pár szót mondhattok magatokról, főleg azért, mert nem biztos, hogy mindenki tudja, hogy pontosan mivel is foglalkoztok a cégeteknél. Szia Péter! Akkor engedjétek meg, hogy gyorsan bemutatkozzam, Hinterstein Anikó vagyok, és hogy mit is takar a titulus, amit Péter ilyen szépen elmondott, toborzással, employer brandinggel és talent succession managementtel foglalkozom a Magyar Telekomnál. És akkor adom a szót Zsófinak. Sziasztok! Én Novák Zsófia vagyok, én az Itron Labsnél dolgozom, mint HR Business partner, és szokásos HR feladataim vannak, közösségépítés, elköteleződés megoldása, HR adminisztráció, beléptetés, interjúztatás, ilyenek. Szuper, nagyon szépen köszönöm. Na hát és ugye azért vagyunk itt, hogy a Future Proof nyerteseivel beszélgessünk, és hát szeretném mindjárt először talán Anikó neked szegezni a kérdést, hogy szerinted mitől lesz Future Proof egy cég úgy általában? Mit jelent a számotokra ez? Hát az, hogy maga a vállalat az mitől future proof, hát hogy milyen trendek vannak, arról most talán nem kezdenék el mesélni, de nyilván a rugalmasság, egyre erősebb az employee experience fókusz, de hogy ha egy megoldásról vagy egy HR szolgáltatásról beszélünk, az mitől lesz future proof az én szememben, akkor, hogyha digitális, hogyha automatizált, és hogyha objektíven mérhető. Azt gondolom, hogy ezen feltételek mellett tudjuk azt biztosítani, hogy hosszú távon fent tudjunk tartani folyamatokat, szolgáltatásokat, és hogyha visszajelzéseket gyűjtünk, és objektíven mérjük azok hatékonyságát, akkor azokon tudjuk javítani. Talán azzal egészítenem ki, hogy szerintem attól tud future-proof lenni egy vállalat vagy egy cég, hogyha teret ad a kollégáknak arra, hogy kíváncsiak legyenek, hogy kísérletezzenek, hogy tanuljanak, és arra ad nekik időt, hogy tudást osszanak meg egymással, mert hogy ezek hozzák majd az innovációt szerintem. És egyébként szerintetek ez hogyan változott az elmúlt egy évben itt a pandémia hatására? Mert ugye ez majd egy érdekes dolog lesz, hogy mindjárt lehetőségetek lesz bemutatni a pályázatotokat, de hogy számomra talán az egyik legérdekesebb kérdés majd ezzel kapcsolatban is, hogy ugye mondjuk 2 évvel ezelőtt, amikor valószínűleg elkezdtetek dolgozni azon a projekten, amit végül is pályázatként beadtatok, akkor még azért nagyon-nagyon más volt a környezet, és talán az egy érdekes kérdés, hogy ti hogy látjátok a pandémia, hogyan változtatta meg úgymond a future proof fogalmát. Szerintem, aki még talán nem kezdte el a digitalizációt, meg az automatizációt, az akkor most nekiállt. Nekünk szerencsénk van, mert mi pont a pandémia előtt befejeztük egyébként a projektünket, igen. Úgyhogy mi pont, mint hogyha felkészültünk volna a pandémiára, de hogy nem hagytuk abba, tehát hogy az inkább ilyen löketet adott szerintem, hogy tovább menjünk, és hogy ez a jó irány. Igen, én csak csatlakoznék a Zsófihoz, hogyha hiszünk abba, hogy a digitalizációja a jövő, akkor azt gondolom, hogy a Covid ezt erősítette föl, és viszont szerintem hozott még egy dolgot, hogy azt is megtapasztaltuk, hogy nem elég a digitalizáció, tehát hogy a személyes
értékeket, azokat meg kell tartani. Tehát nagyon ügyesen kell balanszírozni a digitalizáció és a személyes jelenlét között ahhoz, hogy a munkavállalóink számára tényleg értéket teremtsünk, és élmény legyen számukra a munkavégzés. Ezzel abszolút egyetértek. Köszönöm szépen. Na és hát akkor végül is amiért itt vagyunk, szerintem térjünk is rá. Kérlek, mutassátok be a nyertes pályázatotokat, hogy mi is a koncepció, mit értetek el vele, mik voltak a nehézségek az odavezető úton. Esetleg Anikó, légy szíves, kezdte most. Igen, a Telekom még tavalyi év elején, nem tavalyi, bocsánat, az előtti, tehát még a Covid előtti érában elkezdett azon dolgozni, hogy az onboarding folyamatunkat digitalizáljuk, hogy megjelenjen az onboarding folyamán az a pre-onboarding, meg az onboarding élmény, amivel valószínűleg a munkavállalók szeretnének találkozni akkor, amikor elfogadnak egy állásajánlatot. A Telekomhoz kb. 500-700 kollega lép be évente, és jó pár évvel ezelőtt ez még úgy nézett ki, hogy 48%-uk kapott csak az első munkanap gépet, meg jogosultságot. Nem mondanám azt, hogy nagyon flott volt a megérkezésük a kollégáknak, és ezen az élményen szerettünk volna javítani. Viszont amikor hozzáláttunk ehhez a feladathoz, azért voltak szempontok, ami alapján ezt tettük. Az egyik az ilyen volt, hogy lehetőség szerint minél kevesebb erőforrással lehessen fenntartani azt a folyamatot, amit kitalálunk. Ez nagymértékű digitalizációra és automatizációra volt szükség, hogy meglegyen ez a one day readiness, tehát hogy amikor belép a kollega az első nap, akkor valóban kész legyen arra minden, hogy ő tudjon is csatlakozni a csapathoz, és már az első nap akár tudjon kollaborálni a csapattal, nyilván akkor még nem mondom, hogy értéket terem, de már legalább az információkat el tudja kezdeni feldolgozni, meg tudja ismerni a kollégáit, legyen objektíven mérhető, és hát minden információt, ami szükséges ahhoz, hogy ő minél előbb beilleszkedjen, azt megkaphasson a folyamat során. És ennek érdekében kialakítottunk egy olyan folyamatot, ami már a csatlakozását megelőzően biztosítja a jelöltet arról, hogy igenis, mi őt várjuk ebben a folyamatban, ugyanis kap egy welcome levelet akkor, amikor elfogadja az ajánlatot, akkor belép a céghez, vagy mielőtt belép a céghez, és a belépése előtt 14 nappal pedig elindul egy robot a rendszereinkben, és a robot az megigényli szépen a kollégának a alapjogosultságokat, a notebookot, nem tudom, VPN kapcsolatot, tehát az olyan alap dolgokat, ami ahhoz kell, hogy amikor első nap megérkezik a Telekomba, akkor át tudja venni a notebookját, az összes alapjogosultsággal, e-mailekkel, és rögtön tudjon is csatlakozni a Telekom hálózatához. Fú, ez nagyon izgalmas, igen, azért ez saját élmény is, hogy mind vezetőként, mind céghez csatlakozóként ezek általában eléggé nehezen működő folyamatok, és nagyon szerteágazó, szóval, hogy amit így hallok tőled, az alapján azért azt gondolom, hogy valószínűleg nálatok az IT csapat is nagyon örül egy ilyen új toolnak, hogy nem nekik kell egyesével összeszedegetni a különböző dolgokat. Hát igen, ez egyébként nem az asszisztenseknek volt a feladata, és hát mindannyian tudjuk, hogy lehet, hogy valaki nem időben kezdte el ezt a folyamatot, későn jutott el hozzá az információ, hogy a új kollega érkezik, tehát akkor ezt neki meg kell tennie. Így, hogy ez a folyamat automatizált, így a kollégáinknak több mint 90%-a már tényleg az első nap megkapja a munkavégzéshez szükséges eszközöket. A maradék százalékok azok azért nem, mert nyilván aki HR-es, az nagyon jól tudja, hogy van olyan munkaviszony létesítés, amikor még 1-2 nappal a csatlakozás előtt tudjuk meg, hogy akkor kollega belép, új kollega csatlakozik, és hát akkor a robot már nem képes ilyen gyorsan lemenedzselni ezt a folyamatot, akkor manuálisan vagyunk kénytelenek elindítani a beléptetési folyamatot, de hogy összességében a onboarding élmény, és egyébként ez az onboarding kérdőívből, amivel mérjük a folyamatnak a sikerességét, kiderül, hogy maximálisan elégedettek, tehát 89%-os 89%-a a új belépőknek teljes mértékben elégedett a Telekom onboarding folyamat. Nagyon szuper, gratulálok hozzá. Köszönöm. Na és hát akkor szerintem térjünk át a másik nyertes pályázatra. Zsófi, bemutatnád kérlek, hogy mivel nyertetek? Anikóé egyébként nagyon inspiráló volt. Az én pályázatom is onboarding témakörön belül van, egy kicsit olyan szempontból megfogva, hogy a
magát minden a belépéshez szükséges adminisztratív részt automatizáltuk mi le, amit kb. Így a HR vagy a Facility Team csinált. Nekünk ugye a program elején az volt a célunk, hogy nagyon nem akartam elmenni ilyen HR admin heavy részé, és inkább a munkavállalói élménnyel, közösségépítéssel akartam jobban foglalkozni. A másik meg, hogy nyilván minél rengeteg belépőnk van nekünk is, nyilván nem olyan nagy számban, mint a Telekomban, de hogy minél több papírt töltünk ki, annál nagyobb a lehetősége esetleg mondjuk hibázni, rossz helyre kopizni valamit, szóval a hiba lehetőségeket akartuk így redukálni. Úgyhogy pont az volt, hogy egy fejlesztő csapatunk 2 projekt között volt, és megkérdeztem őket, hogy tudnának-e segíteni csak az admint és csak a belépéshez szükséges admint leautomatizálni, és tök cukik voltak, egyből jöttek 2 lehetőséggel, írtak egy saját applikációt, még egy minit lényegében, és ezt ledemozták nekem, meg jöttek a Microsoftnak az Office 365 különböző applikációinak az ilyen vegyes használatával, egy ilyen folyamattal, és én végül ezt választottam, mert hogy sokkal rugalmasabbnak tűnik, hogyha esetleg valamin akarunk változtatni, akkor csak valamit változtatunk egy flowban, és sokkal könnyebb, mint mondjuk egy applikációt átírni, meg nem kell annyira karban tartani, mint egy appot. A másikok, hogy meg kicsit fölcsillant a szemem, hogyha én megtanulom ezt a Power Automate-et, akkor mennyi mindent tudok én majd még később automatizálni. Úgyhogy ezzel mentünk tovább, és maga a folyamat egyébként csak annyi, hogy ez a welcome message, amikor tőlünk is kimegy annak az új belépőnek, aki elfogadta az ajánlatot, ő csak egy linket kap, hogy oda menjen be. Ez egy Microsoft formra irányítja egyébként, ott kitölti az összes adatát, ami nekünk egyből bemegy az adatbázisunkba, és a Flow ezt az adatbázist használja arra, hogy kitöltse az összes olyan dokumentumot, ami a belépéshez szükséges. Ez azért van sok, mert vannak belső szabályok, nyilatkozatok, ugye állami, meg munkaügyi szabályozás miatt, azért elég sok papírról beszélünk, és ezeket mind legenerálja, és nem csak legenerálja, hanem létrehoz a SharePoint-unkban egy mappát, ugye a munkavállaló nevével, azzal a megfelelő névkonvenciókkal lementi a fájlokat, és nekünk már csak a fájlokat be kell rakni DocuSign-ba, kiküldjük az új kollégának, ő akkor olvassa el, amikor neki rá ideje van, vagy tud rá időt szánni, meg kényelmes. Úgyhogy ezen felül még nem kell kitöltenie semmit, most már így papíron, hogy még a nevét, meg a nem tudom mit írjon oda, amit mondjuk régen néha meg kellett egy-két dokumentumon. Szóval semmi dolga nincs, mint elolvasni, értelmezni, ha van kérdése, felhív minket, ha meg így rendben van, akkor DocuSign-on keresztül aláírja, és amikor bejön, az onboarding napja az már csak az élményekről szól, hogy hogyan ismerkedik, mit tanítunk meg neki, eszközök átadása, ilyenek, és nincs ez tudod, amikor így az elején így olvassák a szerződést, így néma csönd van, és akkor néha valaki kérdez valamit, szóval ezek így megszűntek, szóval így az onboarding élményt is szerintem így tudtuk növelni, vagy szebbé tenni. Én még annyit kérdeznék, hogy egyébként honnan, tehát hogy ez amit most elmeséltem, mert ez így bámulatos, és szerintem lehet, hogy a nézőink azt gondolják, hogy mi így ezt előre megbeszéltük, hogy most egy remek reklámot fogsz itt nekünk produkálni a Microsoft termékekkel, de gyakorlatilag tényleg felsoroltad az összes olyan megoldást, vagy legalábbis nagyon nagy részét, amit mi is propagálunk pont azért, hogy automatizálni lehessen egy csomó folyamatot, szóval nagyon nagy öröm számomra ezt hallani, hogy ez valóban nem csak a munkavállalóitoknak, de neked is személyesen egy jó élményt nyújt, és megoldja a problémáidat. Talán az lehet még itt érdekes, hogy egyébként honnan indultatok, tehát mielőtt ezt bevezettétek, mennyire nagy a kontraszt, hadd kérdezzem, mert amit itt leírtál, az egy valóban gyakorlatilag a díj definíciója, adatvezérelt, automatizált, fenntartható, tehát hogy honnan indultatok, és mekkora erőfeszítés volt mindezt létrehozni? Egyébként erőfeszítésben nem volt nagy, talán annyi, hogy amikor elkezdtük a projektet, akkor utána pont a fejlesztő csapat megkapta a saját projektjét, úgyhogy ott tolódott egy kicsit. Megtanulni egyébként szerintem a Flow-t, vagy hát most már Power Automate, bocsánat, az nagyon könnyű egyébként, tök sok videó is van, meg ilyenek. Szóval az a része szerintem nem, hogy honnét indultunk. Én egy Excel-t küldtem ki, abból kértem be az új belépőktől az adataikat.
azt utána én rögzítettem a belső adatbázisba, és abból a Word-be egy ilyen körlevél funkcióval töltöttem ki a munkaszerződéseket, különböző nyilatkozatokat, ilyeneket. Nagyjából, hogyha minden adminisztrációt nézek, ez nem csak olyan, amit őket érint, egy belépő 1 óra volt, most nagyjából így 1 perc az ellenőrzéssel, meg a Microsoft Flow-s legenerálással megvan, tehát eszméletlen sok időt tudtunk megspórolni, hiba azóta egy sincs. Annyit nyilván így megteszünk manuálisan, hogy amikor kitöltik a formot, akkor leellenőrizzük, hogy biztos jó, mindent jól írt be, meg helyese a szám, meg ilyesmi, de tényleg ennyi a manuális része. A többi az mind így megy magától. Szóval innét indultunk, hogy bekérni az adatot külön e-mailbe, azt is... rengeteg manuális. Igen. Értem. Egy pár belépőnél ez oké, de amikor sokan vannak, akkor nagy könnyebbség. Szuper. Anikó, esetleg van még valami, ami a pályázatotokkal kapcsolatban belét szorult, el szeretnéd mondani? Egyébként csak erre reflektálva, hogy mi lemértük, 1900 munkaórát spórolunk meg évente azzal, hogy robot igényli meg a jogosultságokat, meg a gépet, de igen, egyébként van még a folyamat, tehát ez a journey-nek csak az eleje, amiről meséltem, és nyilván azt szerettük volna, hogyha nem csak az első nap sikerül jól, hanem a következő 1-2 hét és az első 3 hónap is. És ezért olyan szintén automatizált megoldásokat dolgoztunk ki, hogy egyrészt van egy úgynevezett Telekom Explore, információs csomag, ami e-mail formájában érkezik meg, időzítve a kollégáinkhoz, nyilván figyelembe véve azt, hogy a belépésének melyik szakaszában vélhetően milyen információkra lesz leginkább szüksége, így például az első 1-2 napokban megkapja, hogy hol éri el, sőt azt hiszem az első nap hol éri el az IT-sokat, mert hogy nyilván, hogyha valaki elakad, akkor az első dolog, hogy segítséget szeretne kérni valakitől, és akkor nagyon sok információt kap arról, hogy egyébként kell tudni a vállalati értékekről, a működésről, az agilisról, a közösségi eventekről, eseményekről, hol találja a képzéseket, szóval, hogy ezek az információk megérkeznek mindenkihez az első 3 hónapban, szépen csepegtetve, hogy ne toljuk túl, és akkor a 3. hónap végén ezt az egész információt megkapja az új belépő egyben, hogy bármikor elérhető legyen számára. És emellett pedig a hiring managerek és a mentorok is kapnak automatizáltan checklistet, mit is kellene csinálniuk ahhoz, hogy az új belépőnek a megérkezése az flottul menjen, és hogy jól érezze magát a szervezetben. Röviden is tömören ennyi. Nagyon jó hangzik. Hát egy utolsó kérdésem van, mert egyébként az időnk most már fogytán van, és visszatérnék arra a kérdésemre, amit az elején feszegettem, hogy amit itt elmondtatok, ez már így is majd, hogy nem tökéletesnek hangzik. És a kérdés talán az, hogy hogyan tovább, tehát hogy mi az a projekt például, amivel jövőre fogtok indulni, hiszen a fejlődés nyilván nem fog megállni. Ugye említettétek, hogy a pandémia felgyorsított bizonyos digitalizációs folyamatokat, noha ezeket a projekteket már azelőtt indítottátok, de akkor merre tovább? Esetleg Zsófi, tudnád most te kezdeni, hogy mi az, amivel készültök a jövőre, milyen irányba fejlesztetek tovább? Hogyha egy pályázat szinten nézzük, mi egyébként másik kategóriában gondolkodunk a HR-Best-en. Még nem döntöttük el, hogy melyik projektünkkel indulunk, úgyhogy azt a részt majd meglátjuk. Fejlesztésügyileg mi most azt csináljuk egyébként, hogy minden más admin folyamatunkat leautomatizáljuk. Most már lassan majdnem minden automatikus, még e-mail kiküldések is. Meg most mi a Power BI-jal az adatvizualizációra, hogy hogyan tudjuk a people analitikáinkat kimutatni a vezetőknek sokkal értelmezhetőbb, megfogyaszthatóbb formában. Tehát, hogy most mi így HR-en belül ebben az irányban fejlődünk. Szuper, köszönöm. Anikó? Nem tudom a kérdésre a választ, hogy mivel fogunk indulni, mert hogy olyan sok minden zajlik a szervezetben, és tényleg a fő fókusz a digitalizáció, és a digitalizáció akár abban, hogy az erőforrás tervezés a vezetők számára az könnyen működjön, hogy akár predikciókkal tudják meghatározni azt, hogyha
mi fog történni, hogyha bizonyos dolgokat megcsinál, akkor az erőforrás tervezés az hogy alakul, költségeket növelni, csökkenteni, hogyan tud, és erre próbálunk nekik egy túlt adni, tehát egy digitális túlt, egy erőforrás tervező túlt, egy learning platformban készülőben a kollégám, aki ezzel foglalkozik, ő szereti azt mondani, hogy szeretné megcsinálni a learningnek a Netflixét, szóval szeretnénk egy olyan platformot a kollégáinknak, azt a rengeteg képzési lehetőséget, ami elérhető a Telekomban, könnyen hozzáférhetővé tudjuk tenni számukra. Én magam dolgozom egy ATS bevezetésén, nagyon sok minden történik a vállalatban. Nem tudom, hogy mire be kell adni a nevezési határidőre az anyagokat, akkor mivel hogyan fogunk állni, és ebből a sok digitális törekvésből mi az, ami úgy gondoljuk, hogy már érett arra, hogy egy pályázati munkába bekerüljön. Hát akkor ezzel a beszélgetésünk végére értünk, és szeretném először is nagyon megköszönni nektek, hogy eljöttetek. Szeretném megköszönni, hogy beadtátok a pályázatotokat, és gratulálok a díjazáshoz. Méltán nyertétek meg a díjakat, nagyon inspiratív pályamunkákat adtatok be, és remélem, hogy a nézőinknek is inspiratív volt. És ezzel a nézőinket is szeretném arra bíztatni, az idei HR Best Future Proof pályázatra is már adhatják be a pályamunkáikat, amelyek remélhetőleg hasonlóan inspiratívak lesznek. Ezzel szeretnék elköszönni mindenkitől, nagyon szépen köszönöm a hölgyeknek, hogy itt voltak, és mindenkinek jó egészséget kívánok. Köszönjük, szia Péter, szia Zsófi. Sziasztok!